Az Nvidia GTX termékcsalád utolsó szériáját még 2019-ben leplezte le. Az asztali gépekbe szánt modellek eredetileg 5 tagúak lennének, viszont az Nvidia 2022-ben bejelentette a tényleges utolsó GTX kártyát, a GTX 1030-at. Viszont ezt a kártyát a továbbiakban említeni sem akarom, mivel ennél még egy újabb Ryzen processzor integrált videókártyája is erősebb. Így a mai videóban a GTX 1650-et tesszük próbára. A nálam lévő darab a Gigabyte kínálatából származik, abból is az egy ventilátoros modellek közül. De vannak két ventilátoros variánsok is. De még ez az egy kis ventilátor is gond nélkül lehűti ezt a kártyát. A tesztek alatt maximum 70 fokot értem el vele. A Turing architektúrára épülő kártya grafikus órajele 1475 MHz, de ez képes turbózni akár 1800 MHz-ig is. A memória órajele pedig 4000 MHz GDDR5 128 bit. A fogyasztása igen kedvező, mindössze 75 wattot igényel, de ezt a legtöbb esetben el sem éri, 65-70 wattra lehet tőle számítani. Ebből kifolyólag külső PCI Express tápcsatlakozót sem igényel. A kártya továbbá támogatja a DirectX 12 szabvány majdnem legmagasabb szintjét, a 12.1-et. Így minden játék gond nélkül fog rajta indulni. És ha már játékok, igyekeztem olyan játékokat a kártya elé állítani, amik igazán meg fogják izzasztani, így ebben a videóban a Valorant és a hasonló játékok nem lesznek letesztelve, de természetesen ezek is gond nélkül játszhatóak ezen a kártyán. Megjelenítő csatlakoztatására használhatjuk a kártyán lévő két darab HDMI 2.0-át vagy a DisplayPort 1.4a csatlakozót. Ezek a portok egyidejűleg is képesek működni, így akár 3 monitor csatlakoztatására is van lehetőség. A tesztszámítógép már a GTX 650 Ti-ról szóló videóban megismert config volt. i3 9100F, Gigabyte B365M/H és 16 GB RAM jellemzi. Ennek a kártyának valami hasonló configban a helye, bottleneckről egyáltalán nem beszélhetünk. Na de jöhetnek azok a játékok, nézzük mit tud a kártya 1080p felbontáson, felskálázás nélkül. Elsőként szokás szerint a Fortnite-ot néztem meg. És komolyan mondom, én lennék a legboldogabb ember a világon, hogyha ezt a játékot egyszer normálisan le tudnám tesztelni. DirectX 12-ben medium presettel az átlag FPS 90 volt, a minimum pedig 15, mert a Fortnite rendkívül jó optimalizáltságának köszönhetően rengetegszer befagyott a játék. Performance módban pedig egyáltalán nem tudtam a játékot tesztelni, mivel mindig visszatette DirectX 11-re, vagy éppen 12-re. Csupa jó élmény ezt a játékot tesztelni, de komolyan. Habár a Crew 2 sem arról lenne híres, hogy jól van optimalizálva, azért mégis adtam neki egy esélyt. A kártya egy 45-ös átlag FPS és egy 41-es minimumot adott vissza ultragrafikai beállításokon, ami azért nem egy rossz eredmény. Közepes és magas beállításokon a stabil 60 FPS természetesen garantált, ez nem is kérdés. Jöjjön egy kicsit már gépigényesebb cím, a Gotham Knights. Alacsony beállításokon az átlag FPS 67, míg a minimum egy 43-as érték lett. Nem rossz teljesítmény a kártyától, és ez a játék ezeken a beállításokon is teljesen játszható, de ha stabilabb számokat szeretnél, akkor itt már érdemesebb valamelyik felskálázási technológiát is igénybe venni. A Horizon Zero Dawn sem izzasztotta meg ezt a kártyát igazán. Egy 56-os átlagos értéket kapott egy 40-es minimummal original preseten, ami PC-s környezetben a medium beállításoknak felel meg. Feljebb már szintúgy nem érdemes menni a VRAM miatt, hiszen még az mindig csak 4 GB, de ezen a beállításokon is teljesen játszható a játék kontrollerrel, vagy akár egérrel és billentyűzettel is. Ugyanez elmondható a Marvel Spider-Man Miles Morales-re is. Medium preseten upscaling és framegen nélkül az átlagos érték 52, míg a minimum egy 33-as érték lett. Ahogyan a Horizon Zero Dawn-nál már mondtam, magasabb beállításokkal már nem érdemes próbálkozni a VRAM miatt, de ezen a beállításokon is játszható a játék gond nélkül, mint kontrollerrel, mint egérrel és billentyűzettel. A szokásos VR gaming sem alól fog ez a kártya kibújni. Elsőként a Beat Saber-t néztem meg, ahogy minden kártyánál tettem. Azért itt már érződik, hogy ez a kártya nem VR-ozásra lett kitalálva. Az Oculus Quest 3S 120 Hz-es presetjén, azaz 2816x1408-as felbontáson és kimaxolt grafikai beállításokkal kapott a kártya átlagosan 70 FPS-t egy 43-as minimummal. Ha lentén veszed a grafikai beállításokat, akár még egy élhető játékélményt is kapsz, viszont már egyáltalán nem ajánlom ehhez a játékhoz ezt a kártyát. Ellenben a Fruit Ninja VR esetében a stabil és egyben lockolt 60 FPS simán tudta tartani mindenféle megakadás nélkül kimaxolt grafikai beállításokkal. A VR élmény konklúziójaképpen annyit tudok elmondani, hogy ha mindenképpen VR-ozni szeretnél ezen a kártyán, akkor csökkentsd a VR headsetet képfrissítését, vagy hogyha igényled a magas képfrissítést, akkor a VR játékban lévő grafikai beállítások csökkentésével azért egy élhető élmény is kihozható ebből a kártyából. Na de összegezzük a látottakat. Ez a kártya tökéletes lehet azoknak az embereknek, akik egy kis fogyasztású, de azért jó teljesítménnyel bíró videókártyát keresnek. Továbbá brand számítógépekben is tökéletes lehet ez a kártya, mivel azokban a legtöbb esetben nem található PCI Express tápcsatlakozó.
A kártya használtan 30-40 ezer forint között beszerezhető, de ennyiért már elgondolkodtató, hogy biztos ez a legjobb vétel. Szinte olcsóbban vagy ugyanennyiért találsz már RX 580-at is, ami ezt a kártyát fölbetipolja. Ha a gaming szempontot nézzük, ugyanis rendelésben, streamelésben, valamint videófelvételben a GTX 1650 és a hozzá hasonló Nvidia kártyák a CUDA magoknak köszönhetően sokkal hatékonyabbak, mint a Radeon és az Intel kártyák és az azok által használt OpenCL. Na de ennyi lett volna ez a videó. Hatalmasan köszönet Olinak, hogy ideadta ezt a kártyát egy tesztelésre, nektek pedig azt, hogy megnézzétek a videót. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és ha nem szeretnétek lemaradni hasonló kártyatesztekről, illetve más tesztekről, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Na de mára ennyi, legyetek jók, és sziasztok!